Nézzünk meg egy erkélylemezre vonatkozó hőhíd számítást. Ehhez a korábbi szerkezeteinket fogjuk felhasználni. Tehát az erkélylemez változatot vesszük elő. Egyszer a külső falnak az adatai, azok legyenek ez a szigetelt fal adatai. A födém, tehát ez a belső részre vonatkozólag töltsük be ezt a födémet 3 réteggel, tehát ahol egy parketta, illetve vakolat helyezkedik el rajta. Az erkélylemezre pedig most vegyük föl, hogy egyszerűen csak egy réteg beton. Ennek a kilógása legyen 1,5 méter. Néhány korrekcióra lesz itt szükségünk, megint itt a födémnél a 2 szélső réteget kellene eltolnunk, hát ezzel a fal vastagsággal feltehetőleg. Tehát ezt a réteget toljuk el 32 cm-rel. Nem, még, bocsánat, a fal az most szigetelés miatt 37 cm vastag. Igen, így már jó. És ugyanezt erre is megtesszük. Hát nézzük meg, hogy ennek a számítása hogyan alakul. Betöltöm, és lefuttatjuk. Hát ez a vonalmenti érték adódott, 568 000, és a képet, hogyha megnézzük, hát azt látjuk, hogy itt jelentősen hűl ezen a részen a födém. Megint, hogyha az eredeti veszteségekkel, tehát ami 60 watt a teljes veszteség, ebből meg akarjuk nézni, hogy mennyi az, ami magán ezen az erkélylemezen adódik, akkor azt látjuk, hogy 21 watt, tehát jelentős ez az itt távozó hőmennyiség. Ezt most akkor vágólapra teszem, illetve megint megjegyezzük, hogy 568 000, tehát ez az erkélylemezre vonatkozó számításunk. Lemásolom, az az ötletem támad, hogy az erkélylemezt kicsit leszigeteljük, tehát itt a alulról, illetve fölülre is kerül egy szigetelés, amire majd valamilyen járólap, de mi most csak ezt a szigetelést nézzük meg. Tehát mondjuk ilyen szigetelést fogunk rátenni az erkélylemezre. A színe legyen hasonlóan ilyen sárga, vastagsága pedig legyen 3 cm.
felvesszük egyszer, és felvesszük még egyszer, és ezt a réteget felfelé elmozgatjuk. Hát most megint elcsúsztak egymáshoz képest a dolgok, de ebben a 3 cm-rel, mínusz 3 cm-rel, hogyha ezt eltolom, akkor helyreáll a dolog. Nézzük, hogy ezt elmentve egy új néven milyen eredményre jutunk. Jelentősen csökkent a vonalmenti érték, illetve maga a veszteség is, 7 watttal kisebb lett, illetve hát ha mondjuk megnézhetjük mindkét esetben, hogy milyen hőmérséklet adódik, mondjuk itt a feltetőleg az egyik leghidegebb pontban, akkor ebben az esetben ez 16 fok, míg az előző esetben, visszamegyünk és újra ezt futtatjuk le, ...15 fok, tehát 2 fokkal hidegebb, tehát nem csak a veszteségek szempontjából, hanem a pára lecsapódás szempontjából is érdekes az, hogy így elszigeteljük. Visszatérek megint a másik változatra, hogy annak a képét is el tudjuk menteni. Tehát újra számoltatom. És megint megjegyezzük a vonalmenti értéket, 376 000.